Az OpticWorld néven működő családi tulajdonban lévő kiskereskedelmi hálózat kiépítését és fejlesztését 2003-ban indítottuk. A dinamikus fejlődés eredményeképpen azóta 24 optikai üzlettel rendelkezünk az ország minden területén. Cégünk folyamatosan magas színvonalú látszerészeti tevékenységet végezve számos multinacionális vállalattal, valamint oktatási intézménnyel áll hosszú távú, jól működő kapcsolatban. Az egyre szélesebb teret nyerő egészségmegőrzéshez hozzá kell, hogy tartozzon szemünk, látásunk védelme is. Ebben nyújt szakszerű segítséget az OpticWorld hálózat az ország bármely pontján cégeknek, vállalkozásoknak, ipari üzemeknek, irodáknak, iskoláknak, önkormányzatoknak. Az OpticWorld irodai alkalmazottak, folyamatosan monitor előtt és műfény-megvilágításban dolgozók, valamint tanulók számára igény szerint készít éleslátást biztosító dioptriás szemüvegeket, illetve kontaktlencséket. Az ipari területeken dolgozók, valamint a precíziós gyártás során a munkavállalók külső veszélyeknek is kitéve végzik munkájukat, ezért az OpticWorld a piacon jelenlegi legfejlettebb védőkeretek felhasználásával dioptriás munkaszemüvegek készítését is vállalja rövid határidőn belül. A vállalati személyzeti szűrővizsgálat célja támogatni a munkáltató azon törekvését, hogy dolgozói egészségét megőrizze, és a lehető leghatékonyabbá tegye munkájukat irodai, illetve ipari területen egyaránt. Az OpticWorld által végzett szűrővizsgálatok alapját a munkavégzés minimális egészségügyi és biztonsági követelményeiről szóló rendelet képezi. Ezek értelmében a munkáltató köteles a külön jogszabályban előírtak figyelembevételével a munkavállaló szem- és látásvizsgálatát elvégezni, ha minden nap legalább 4 órát monitor előtt tölt, vagy bármilyen képernyő előtti munkakörben történő foglalkozás megkezdése előtt, vagy ezt követően 2 évenként, vagy amennyiben a munkavállalónak olyan látási panasza jelentkezik, amely a napi munkájával hozható összefüggésbe. A szakmai felkészültségének köszönhetően az OpticWorld képes speciális, cégekre szabott megoldást is biztosítani. Ez az alternatíva a helyszíni szűrővizsgálat. A mobil szűrővizsgálat előre felmért és leegyeztetett szempontok alapján zajlik, precíz szervezés keretében. Az OpticWorld mobil látásszűrő berendezései fél óra alatt telepíthetőek bármely helyszínen. Ennek a megoldásnak köszönhetően a látásvizsgálatot maximális hatékonyság, kényelem, figyelem és magas színvonalú szakmaiság jellemzi. Ultramodern mobil berendezéseink lehetővé teszik, hogy a törvény által kötelezően előírt látásvizsgálatot különböző intézményekben, vállalatoknál az adott megrendelő igényeihez és lehetőségeihez mérten maximálisan alkalmazkodva előre egyeztetett időpontban végezzük. Az OpticWorld munkatársa először időpontot egyeztet a megbízó képviselőjével a szűrés lebonyolítására. Ezután egy speciálisan megszerkesztett, úgynevezett előjegyzési naplót küldünk, melynek kitöltésével a hatékony és gördülékeny szűrővizsgálatot segítjük elő. A munkaadónak nincs más dolga, mint a dolgozókat pontos időpontokra csoportosan a vizsgálati helyiségbe küldeni. A konkrét szűrővizsgálatot a megrendelő igényeihez igazítva a cég nagyságától függően végezzük el. Egy 400 fős cég esetében például egy komplett szűrővizsgálat akár 4 nap alatt elvégezhető. A helyszíni vizsgálat előtt az OpticWorld kiszállítja és beüzemeli a vizsgálati eszközöket a megbízó által biztosított helyszínre, amely lehet orvosi szoba vagy akár egy kisebb tárgyalóhelyiség is. A szemvizsgálat során az iparág legmodernebb technikai eszközeivel, legújabb keret és lencse kollekciójával, kizárólag magasan képzett szakemberek segítségével dolgozunk. A szűrővizsgálat a következő fázisokból áll. A fénytörés szubjektív vizsgálata, a fénytörés objektív meghatározása komputeres vizsgálattal, színlátásvizsgálat, a meglévő korrekciót biztosító szemüveg mérése, a korrekció értékelése. A szűrővizsgálaton résztvevő dolgozó azonnal kiválaszthatja és megrendelheti a számára optimális szemüveget a kiszállított készletből.
Ebben a helyszínen látszerész kollégáink nyújtanak segítséget a legújabb keretkollekcióval és minden igényt kielégítő lencseválasztékkal. A megrendelőlapokra felkerül minden vizsgált dolgozó elérhetősége, telefonszáma és e-mail címe. A munkafolyamat következő fázisa a szemüveglencse csiszolása, mely az OpticWorld saját becsiszoló műhelyében történik. A szemüvegek rövid határidőn belüli elkészültével értesítést küldünk, vagy személyesen egyeztetünk az átvétellel kapcsolatos információkat illetően, és az így megbeszélt időpontban a szakszerű átadás céljából, itt fontos az utólagos pontos beállítás, minden tételt kiszállítunk a helyszínre. Az átadást követően az OpticWorld lehetőséget biztosít az egészségpénztáron keresztül történő fizetésre is. Természetesen az esetlegesen felmerülő problémák kezelése és tanácsadás is szerepel ajánlatunkban. A vizsgálatot követően is figyelemmel kísérjük a munkavállalók észrevételeit, és az esetleges korrekciókat elvégezzük. Nagykereskedelmi tevékenységet folytató cégeink kizárólagos forgalmazási lehetőséggel rendelkeznek az optikai és napszemüvegpiac legnagyobb márkáit képviselve. Ennek a háttérnek köszönhető, hogy optikai üzleteinkben a legfrissebb modellek a legjobb árakon találhatók meg. Cégünk kínálata átöleli a magas és középkategóriájú márkák teljes palettáját, de emellett nagy választékkal rendelkezünk jó minőségű, alacsonyabb árkategóriájú termékekből is.